Sziasztok! Nem bírtam ki, átjöttem a Diókaptisztnál a másik strandra. Most konkrétan derékig benne állok a vízbe, hogy teljesen elhiggyétek, hogy bizony abszolút fürdőzős idő van. Ez a másik oldalon lévő öböl, amit az előző videómban említettem. Most egy nagyon-nagyon picit beborult az ég, de azért még mindig szép napsütéses. Úgyhogy nekem a másik oldal picit jobban tetszik, de ez is nagyon szép. Amit még Kárpátoszról el kell mondani, és elkezdtem a másik videóban, az az, hogy azért Kárpátoszt választottuk most, mert így Athénban nem kellett megszállnunk, ugyanis ide úgy lehet eljutni, hogy repülővel elmész Athénig, Athénban átszállsz egy kis repülőre, ami ide elhoz Kárpátoszra. Kisrepülő, speciál most egy ilyen 70 fős kisrepülő volt. És a délen fekvő szigetek közül ez volt az, ami úgy elérhető volt, hogy nem kellett Athénban megpihennünk. Ami azért fontos, mert egyrészt Athént már rengetegszer láttuk, másrészt annyira drága, és mi úgy érezzük, hogy annyira időt rabló nekünk Athénban megszállni, hogy fontos szempont volt, hogy ide tudjunk jönni. Most nem tudom, látszik-e, de pont jön egy repülő, minden igaz, le fog szállni, nem sokára előkerül. Kicsit tűz a nap, úgyhogy nem annyira látom, hogy mi látszik a kamerán, de mellettünk van itt a reptér, ez egyik legdéli pontja Kárpátosznak. Látjátok, most már biztosan látszik, és itt fog leszállni ez a gép. Nem tudom, mennyire látszik, de ott a szélén ilyen kerítések vannak, most száll le. Látjátok? Visszatérve, tehát ugyan ez is kompromisszumokat, tehát kompromisszum hátán, de megéri, legalábbis nekünk, mert mi ezt szeretjük, ha kevesen vannak, és nem kell a 50 fokban árnyékba bújni. Miénk az egész tenger, saját privát strandunk van. De szóval egy kompromisszumok árán lehet ide eljutni, mert hajnali 4-kor indultunk, akkor indult Budapestről a repülőgép Athénba. Mármint, hogy nem akkor indult, hanem mi akkor indultunk otthonról, 7 óra valamikor indult a repülő, és viszont így nem kellett Athénban szállást keresnünk, kibuszoznunk. Gyakorlatilag a szállás, egy napi szállás Athénban annyiba szokott nagyjából kerülni, mint itt 5 nap Kárpátoszon. És délután indult a repülőgép, tehát este 5 órára már itt is voltunk helyi idő szerint. Úgyhogy ez is egy kompromisszum, de mi ezt választottuk. Úgyhogy így van ide járat. Most nem tudom, hogy nyári időszakban van-e közvetlen járat Kárpátoszra, de talán Kárpátoszra még akkor sincs. Sziasztok, majd még azért keresek egy másik strandot is, de szerintem azt már csak holnap.